mai napon az Októl Café online megalakulásának az első éves születésnapját ünnepeljük, és az a megtiszteltetés ért engem, hogy János és Péter felkérésére én lehetek ennek a rendezvénynek a házigazdája. Úgyhogy ebben a minőségemben szeretnék mindenkit nagy szeretettel köszönteni, és a lényeg, hogy én nagyon keveset fogok beszélni, nekem annyi a szerepem, hogy felkonferáljam azokat, akik itt nagyon okos dolgokat fognak mondani. Az Októl Cafénak a stílusáról és a tartalmáról, módszertanáról és egyebekről szerintem itt mindenki nagyon képben van. A két meglepetés prezentáció, amit én se tudom a témáját, annyit tudok, hogy mind a kettő teljesen eltérő tematikájú, módszertanú és stílusú lesz. És azt szeretnénk mindenkitől kérni, hogy a két előadás, melynek az időtartama kb. 20 és 30 perces lesz. Azt követően egy olyan 5-10 percre megnyitnánk az első kört rövid kérdésfeltevésre. Azt követően egy rövid szünet lenne, és azt követően pedig egy panelbeszélgetés, amelyet Balla István fog moderálni, és a vendégeket pedig akkor fogom felkonferálni. Tehát akkor most átadom a szót Settényi Jánosnak. Nem? Radó Péternek. Bár Settényi Jánosnak látszódhatok, de rajtam nincs nyakkendő, ez csak azért van, hogy meg lehessen minket különböztetni. Nagyon szépen köszönjük. Mint Zsuzsa már mondta, nagyon másfajta produkcióval készültünk a mai alkalomra. Szervusz, foglal helyet! Én eredetileg úgy volt, hogy én táncolni fogok, János pedig énekelni. Ebből egy kicsit visszavettünk, de mint a kettőnk öltözködéses stílusa közötti különbségből is látszik, tényleg valami mással fogunk előállni. Egy közös elem a kettőnk produkciójában van. A közös elem az, hogy valamilyen meglepetéssel készültünk. A meglepetés az én esetemben egész egyszerűen azt jelenti, hogy nem azt fogom ma este művelni, amit általában az Októl Cafén művelek. Tehát először is nem fogok démonokkal háborúzni. A János azt mondaná, hogy állandóan valamilyen démonnal harcolok, és állandóan kormányokat szapulok. Ma este nem fogok kormányokat szapulni, sem jelenlegi, sem megelőző oktatásirányítókat nem fogok az egekbe dicsérni. Azt gondolom, hogy az igazi meglepetés az lesz, hogyha egy kicsit most kívül helyezem magam ezen az egész córeszen, ami általában oktatáspolitika címén zajlik az elmúlt, 7-8-10-12 akárhány évben. És amiről beszélni szeretnék, az egy ilyen madártávlatosabb rátekintés, részben arra, hogy mire képez a közoktatási rendszerünk, részben pedig, és tulajdonképpen erről szól majd a prezi, egy kicsit a jövőt szeretném majd firtatni. Amiről beszélni szeretnék, az alapvetően az a kérdés, hogy kialakítható-e valamilyen jövőkép az oktatás számára. Azért kezdett el foglalkoztat ez a dolog elég régóta, tudniillik hihetetlenül rossz kedvűek vagyunk. Általában azt érzékelem állandóan, hogy az egész oktatási szektor nagyjából a bölcsőtől a sírig, tehát az óvodától kezdve egészen a felnőtt oktatásig. Az oktatási szektor defenzívában van, az emberek rossz kedvűek, mindenki úgy érzi, hogy a rendszer folyamatosan zsugorodik, és folyamatosan kezdjük elveszíteni a kapcsolatot azzal a jövőre utalt, vagy jövőre vonatkozó megközelítéssel, amivel szerintünk oktatási problémákat kellene kezelni, vagy ahogyan oktatási problémákról kellene gondolkodni. Tehát ami miatt most klaviatúrát ragadtam, az alapvetően az a probléma, hogy nem nagyon látunk jövőképeket az oktatási szektor számára, illetve pótlékokat látunk jövőképek helyett. Vannak egyrészt múltképeink, vannak olyan oktatási kormányzatok, amik ilyen múltbari évedő megfontolás és érzelemvilág alapján alkotnak oktatáspolitikát, és van a másik oldal, és ez tulajdonképpen ilyen törzsi alapon szerveződik, hogy éppen ki melyik megközelítésnek adja át magát. A másik fajta megközelítés pedig szerintem egy kicsit kiüresedett modernizációs frazeológiára építi azt, amit csinálni akar. Egyik sem az igazi, egyik sem segít hozzá minket ahhoz, hogy milyen felemelt és jövőbe tekintő módon gondolkodjunk az oktatásról. És ugye
személyes és titkos agendámat is kitegyem az asztalra, és nagyjából ezzel le is lőttem a poént, mostantól nyugodtan lehet szúnyogálni. A poén az, vagy a titkos agendám az, hogy szeretném, hogyha valami tartalommal lehetne megtölteni a modernizációs agendát, vagy az oktatáspolitika modernizációs megközelítését. A múltban révedés egész egyszerűen nem az én műfajom, noha a korom már megvan hozzá. Hogy mégis miről akarok beszélni, azt nagyjából ez az ábra mutatja. Ha jövőről gondolkodunk, akkor nyilvánvalóan, hogy az oktatás funkciójáról gondolkodunk, vagy az oktatás funkcióváltásáról gondolkodunk, akkor nekünk nagy társadalmi-gazdasági folyamatokkal feltérképezésével kell kezdenünk, és általában ez egy kötelező gyakorlat mindenki számára, aki oktatási rendszerek elemzésével foglalkozik. Ha mindenkinek, szerintem itt mindenkinek volt már a kezében a jelentés a magyar közoktatásról nevű kiadvány, ami hogy 3 évente egy darabig rendszeresen megjelent. Ennek a kötelező első fejezete az oktatás társadalmi és gazdasági környezete címet viseli. Ezzel az első fejezettel kapcsolatban mindig az volt az érzésem, hogy egy kicsit fókuszálatlan. Mert nagy általánosságban gazdasági, társadalmi, technológiai, és mit írtam még oda, még kormányzati folyamatokról beszélni, az persze egy fontos és értelmes dolog, de nem feltétlenül interpretálható egyszerűen az oktatás számára. Tehát nekem ez egy kicsit fókuszálatlan ez a megközelítés. Ezért arra gondoltam, hogy jó lenne erről egy kicsit fókuszáltabban beszélni, és azt kellene megnézni, és ez tulajdonképpen, ha ez sikerül, egyre még maradjon homályban, hogy ez mennyire sikerül nekünk, vagy nekem ezen belül ma este. Ha ez sikerül, akkor értelmes módon el tudunk gondolkodni arról, hogy a jövőben milyen tanulóink lesznek. Azt ott már jeleztem, hogy nem csak gyermekekről beszélünk, de időskori tanulókról is beszélünk, és ezeknek a tanulóknak milyen tanulási szükségleteik lesznek, milyen tanulási igényeik lesznek. Azt gondolom, hogy ha a társadalomban, gazdaságban zajló folyamatokat erre az egy kérdésre fókuszáljuk rá, és ezt sikeresen tesszük, mert megvannak hozzá a támpontjaink, megvannak hozzá az információink, akkor egy kicsit közelebb jutunk ahhoz, hogy az legkülönbözőbb oktatási szolgáltatások jövőjéről is mondjunk valamit. Tehát nagyjából erről a 4 dologról szeretnék először valamit mondani, de szeretném előre bocsájtani, még mielőtt a prezentáció közepén vennék észre, hogy valójában nem mondok semmit. Szeretném előre bocsájtani, hogy amit ezek a dolgokkal kapcsolatban mondani lehet, azok elsősorban sejtések. Vagy elsősorban ilyen fragmentumok, amik a rendelkezésünkre álló információkból leszűrhetőek, és persze van elég sok elméleti reflexió is történt ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, néha majd utalni fogok ezekre az elméleti leágazásokra. Kezdjük helyből a gazdasággal. Ahogy régen mondtuk, az alap felől haladunk a felépítmény felé. A hívó szó, amit odaírtam, az új gazdaság, őseinktől örökölt szép kifejezéssel a New Economy, de egy kicsit lépjünk vissza előtte, mielőtt új gazdasággal foglalkozunk, azt javaslom, hogy számoljunk le a régivel. Ez a diagram azt mutatja, hogy a szolgáltatások aránya mekkora a GDP-ben. Magyarországon az a jobb szél, és ott van még az Egyesült Királyság, Németország, USA, Európai Unió és általában a világ. Ez az ábra azt mutatja, vagy ez a diagram azt mutatja, hogy a régi gazdaság egész egyszerűen elképesztő mértékben teret vesztett. Nem erről szól a gazdaság, nem iparról szól a gazdaság, az, amire régen büszkék voltunk, tehát a különlegesen magas sikértartalmú aranyló magyar búza, vagy az Ikarus busz, ez nagyjából a múlt. A munka termelékenysége olyan mértékben növekszik, hogy már nem ezekről szól igazándiból, nem ezek a motorjai igazándiból egy gazdaságnak, hanem a szolgáltatási szektor. Ez a diagram viszont 2 nagyon fontos dologra azért jelez, ez az indikátor maga is a múlté, 2 szempontból, vagy 2 okból is a múlté. Egyrészt, mert már nem sokáig használhatjuk ilyen differenciálatlan módon a szolgáltatási szektort, mint olyat. Meg a szolgáltatási szektor egy hihetetlenül szerteágazó szolgáltatás tömeget rejt magába, tehát valószínűleg, hogyha egy gazdaság fejlettségéről beszélünk, akkor a jövőben inkább a szolgáltatási szektort kellene kicsomagolnunk, melyek azok a szolgáltatási ágazatok, amik valóban motorként működnek egy gazdaságban, és melyek azok, amik inkább egy ilyen archaikusabb agráripari vagy ipari agrárgazdasági mintába illeszkednek. A másik nagyon fontos üzenet, hogy
Mint említettem, ez az indikátor a multi, a GDP arányában nézi meg a különböző